Na hát ez lesz majd az ütős, fázós része a videónak. Két nagyjából egyforma hosszúságú rönköt szeretnék ketté hasítani, több felé hasítani. Az egyik igencsak görcsös, ez kevésbé. Ugye esett az eső múlt héten elég rendesen, és hát emiatt érdekes lesz, hogy milyen keménységű a fa. Tehát ez még kérdőjel lesz számomra, hogy mit mutat. Egészen itt a tövénél, ahol elkezdődik az él, én így szoktam elkezdeni beütni a fába. Látjátok, pont egy görcsösebb résznél. Itt van néhány kisebb görcs. Így félbe próbálom majd ütni a fát. Elkezdett repeszteni. Amit ez a kés szokott produkálni, az az, hogy elkezdem ütni, és ez a folyamatosan keskenyed, vékonyodó él egyszerűen így fölfele elindítja a kést. Na, hát ez ennyi kellett. Úgy látszik, elég puha most a fa. Vagdossuk tovább. Nem biztos, hogy fogom tudni demonstrálni azt. Hát úgy szokott, hogy amikor ütöm be a fába, akkor a kés, miután így el van keskenyedve, vagy el van vékonyítva, elkezd így elindulni, főleg egy vastagabb fánál. És egyszerűen így jön hátrafele is a kés vele, és olyankor kicsit nehéz már dolgozni vele. Tehát nem tudsz hova ütni. Itt ezt a részt nem szabad ütögetni, mert nem tesz neki jót. Tehát ez az egy, amin egy konvexnél ez másképp működik. Az elkezd repeszteni, kis felületen ér hozzá a fához, és szépen szétfeszíti. Na, ez az, amit elkezdtem mondani. Itt is látszik. Egy nagyobb konvex élő késnél nem ekkora ez a mozgás. Na. Szépen szétviszi, tehát nincs ezzel baj, mint látható vizes a fa. Ugye ez nem teljesen rozsdamentes a cél, de hála jó Istennek, nekem nem volt vele bajom. Tehát azért én ennek nagyon örülök, hogy ugye itt ennél a CPM 3V acélnál inkább a szívóság volt a fő motívum, ami alapján ezt tervezték. Hát ha így megáll, akkor megpróbálok belehasítani. Ha nem, akkor nem. Hát nem. Mondjuk annyit megtehetek, hogy így. És akkor így. Kicsit kisebbre. Ebből próbálok majd valami tollasságszerűséget kihozni. Ezekből a kicsikből. Így, né? Ezt például így szétviszi. Az él így nem lett se rosszabb, se jobb, szerintem. Csak könnyebb volt, mondom, nekem könnyebb volt élezni. Ezt ne úgy értsétek, hogy mindenki álljon neki, az konvexesítsen. Nekem volt így észszerűbb az egész sztori. Tehát jó, ennek kifejezetten jó gyári éle van. Úgyhogy ez
ebből a szempontból elég jó kés. Ugyanerről kevesebb videó szoktam készíteni, de higgyétek el, hogy tényleg jó kés. Bocsánat! Ezt is meg felhasogatom néhány részre. Ugyanúgy, mint a másikat. Szépen repeszt. Tud dolgozni ez is. Mondjuk mondom, ez a fa most nedves. Tehát nem épp ideális. Azért egy szárazabb fával nehezebb a dolog. Na, működik ez. Hoppá, rosszul fogtam. Na. Most nézzük meg a másikat. Ez itt ugye görcsös. Ennek az alján lesz a görcs. Jön ki a víz, ahogy ütöm bele. Lehet hallani, hogy reped a fa. És sikerült szétszedni. Hát azért itt van görcs rendesen. Ezt a felét nem is biztos, hogy tovább bántom. Még ezen ütök egy párat. Tiszta víz az egész. Ugye ezt a keresztvasat sokan nem szeretik. Én mondjuk örülök neki, hogy itt van, mert sokszor megfogja az ütőfát. Na. Hát szerintem ennyi elég ebből. Itt ezt nem is húznám tovább. Amit így meg akartam mutatni, az tulajdonképpen bemutatásra került. Nagyon jó, amit viszont kifejezetten kedvelek ebbe a késbe is, és a Trailmasterbe is, ez a markolat formája. Lehet, hogy gumi, lehet, hogy jó, ilyen ócskaságnak tűnik, de iszonyat jó formája van, iszonyat jó. Szabad kézzel fogni, bárhogy fogni, nagyon jó. Tehát ez nagyon jó. Ezt hihetetlenül jól kitalálták. Na, akkor legyen itt ennyi erről, és akkor próbálok csapkodni egy kicsit majd valami fadarabot.